Szóval kezdjük az alapoknál. Miért tűnnek el manapság a megvásárolt játékaink? Sok pénzt kifizetünk értük, aztán egyszer csak már nem működnek. Oké, jön az EU és megmenteni a játékosokat. De mit akar pontosan szabályozni? Hogy működjön egy játék akkor is, ha már senki nem üzemelteti? Ez reális egyáltalán? Az EU célja az, hogy a vásárlókat ne érje kár, ha egy digitális termék többé nem működik. Az új szabályozás nem azt akarja elérni, hogy örökké éljen minden játék, hanem azt, hogy ne tűnhessen el nyomtalanul. Ha a fejlesztő kivonul, legalább ne akadályozza, hogy más életben tartsa a játékot. Ez lehet akár egy közösségi szerver, offline mód vagy archiválási lehetőség. És ha PvP játékról beszélünk, aminek a lényege, hogy másokkal harcolsz egy szerveren, akkor majd a Ubisoft ingyen futtatja nekem a szervereket 20 évig. Egy PvP játék esetében valóban nehéz kérdés. Ki üzemeltesse a szervert, ha a fejlesztő már nem akarja? Az EU nem fogja előírni, hogy a kiadó örökké fizesse a szerverköltséget. Inkább azt szeretné, hogy ha a hivatalos szerver leáll, akkor ne legyen tiltott, hogy a közösség sajátot indítson. Ha nem ők, akkor ki? Engem mondjuk nem zavar, ha a közösség hoztol szervereket, de azért ez elég ingoványos terep, nem? A közösségi szerverek visszatérése valóban izgalmas, de nem problémamentes. Technikai és jogi kihívás is lehet, főleg ha egy játék nem erre lett tervezve. Viszont ha a fejlesztő hajlandó kiadni szerverfájlokat vagy engedélyezni a moddingot, az már fél siker. Így a játék életciklusa meghosszabbítható, akár hivatalos támogatás nélkül is. És itt jön a fekete leves. Ha újra lehet majd saját szervert indítani, akkor megint jön a kalózkodás? Újra lehet majd tört kliensekkel multizni? A kalózkodás kérdése jogos. Igen, a saját szerverek visszatérése elméletben újra lehetővé teszi, hogy tört verziók csatlakozzanak. De a modern live service játékok annyira összefonódtak az online fiókkal, a ranked rendszerrel és a kozmetikai tartalmakkal, hogy egy privát szerveren ezek nem működnek. Így sok játékos számára nem is vonzó alternatíva a Varez. Nem mondok nagy butaságot, ha azt állítom, hogy a központosított rendszer épp a kalózkodást folytotta el, nem igaz? A központosítás valóban segített visszaszorítani a kalózkodást, de az ár az volt, hogy a játékos elvesztette az irányítást a saját példánya felett. Ha lekapcsolják, vége. A kérdés most az, hogy visszakaphatjuk-e a hozzáférést legalább abban az esetben, ha a fejlesztő már nem tart igényt a játékra. Ugyanakkor van egy másik oldala is a dolognak. Mi van azokkal a játékokkal, amiket már nem fejlesztenek tovább, és nem is játszanak vele sokan, de valakinek mégis fontos? Velük mi lesz? A régi, elhagyott játékok sokszor kulturális értéket képviselnek. Egy kisebb közösségnek lehet, hogy épp ezek a címek jelentik az otthonos online teret. Ha nem tudják elindítani a saját szervert, a játék végleg eltűnik. Az EU ebben próbál védelmet adni. Legalább ne legyen törvényellenes, ha valaki újra életre keltené ezeket. És ott vannak az olyan típusú játékok, mint a Rainbow Six vagy a Warframe. Ezeknél konkrétan maga az üzleti modell épül arra, hogy ne legyen élet a hivatalos szervereken kívül. Ezekre is ráerőltetnék a nyitást? A live service játékok külön kategória. Az aktív címekre nem fogják rákényszeríteni, hogy engedélyezzék a közösségi szervereket. A cél itt az, hogy amikor egy ilyen játék leáll, ne váljon örökre elérhetetlenné. A fejlesztő dönthet úgy, hogy nyit valamilyen mentő kiskaput. Például kiad egy offline klienst, vagy nyilvánosságra hozza az API-t. Mi lenne akkor az arany középút? Hogyan lehetne megőrizni a játékokat úgy, hogy közben ne dőljön be a rendszer, és ne térjünk vissza a Varez korszakba? Az arany középút valószínűleg az, hogy a közösségek jogot kapnak a megőrzésre. Nem arról van szó, hogy a fejlesztőknek örökké fizetniük kell, hanem arról, hogy ha már ők kiszálltak, akkor ne akadályozzák azt, aki átvenné a stafétát. Ezzel a játék nem tűnik el, de a jogi és anyagi felelősség sem marad a kiadón. És végezetül, szerinted ez az egész EU-s próbálkozás tényleg a játékosok érdekeit szolgálja? Vagy csak újabb szabály, amit meg lehet kerülni, ha elég nagy a stúdió? Az EU célja az, hogy a vásárló valóban birtokolja azt, amit megvett.
Vagy legalább ne veszítse el önhibáján kívül. A nagy stúdiók nyilván megpróbálják majd kijátszani a szabályokat, ahogy mindig. De ha már az a lehetőség megvan, hogy valaki újra életet leheljen egy halott játékba, az már nagy lépés előre. És ezzel nem csak a játékos, hanem a digitális kultúra is nyer. Ha tetszett ez a videó, lájkoljátok és írjátok meg nekünk kommentben, hogy ti mit gondoltok erről az új szabályozás tervezetről. Jó lesz ez a játékos társadalomnak, vagy visszavet minket néhány évvel?